Nézd csak, emelkedik a hajó föl. Na, ilyet még nem láttál. Előbújik a hajó. Ide néz. Úgy hívják a csatornáról. Integetsz neki? Mitől van kereke? Nincs kereke. Nincs kereke, azok az ablakok. Neki ilyen ablakai vannak. Hova? De be tudnak jönni, hát lehet. Nézd, a bácsi ott áll a végén. Szép hosszú. Mindjárt néni kinyitja a zsilipet. Figyelj, fölemelkedett a hajó, ugye nekünk. Hogy mit állsz te már korai gyerekkorodban? Apa nem látott 33 évig. Te meg már így nősz fel. Ezt úgy hívják, hogy vízlépcső. Felemelte a hajó. Mi? Mitől nem hetünk ki a fülye? Leülhetsz a fűsülj le a... Mindjárt néni nyitja a kaput, oda néz, és megy a hajó ki. Bácsi elengedte a hajót, és most megy a hajó magától. Elég bátor. Nézd, itt köpi a vizet hátul a hajót. Hát ott teker. Hát így be tudnak jönni. Add gázt neki, hallgass? Minden elmegy messzi a hajó. Aha, megvárja a nénit, hogy felszálljon. Bezárja a néni. Be kell zárni. Mitől? Hát mert ez a törvény. Hopp, és becsukta. Tok. És várja őt a néni. Figyelj, felszáll a néni és elmennek. Elhajóznak. Nézzed el. Zsupsz. És már mennek is. Ad a bácsi egy kis gázt. És már mennek is. Ők ezen a hajón laknak ilyenkor. Mennek a házukba. Igen. Mitől zárta be a néniakat? Mert be kell